Különleges, Székesfehérváron egyedülálló vendéglátóhely várja a belvárosba látogatókat. A sushi kedvelők is megtalálhatják mostantól kedvenc fogásaikat. Egy úgynevezett ilyen csendes nyitással indultunk, ugye ilyenkor még kijöhetnek gyerekbetegségek, de nagyon jól fogadták a vendégek. Volt már egy első nap, amikor ugye gyakorlatilag csúcsra jártuk az üzletet, ezt megtudtuk, megkíséreltük, megláttuk, megtapasztaltuk, konyhánk elbírta, a srácok ügyesen dolgoztak, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy ez egy sikeres kis projekt lesz itt nekünk, és nyilván reméljük, hogy a vendégek meg legnagyobb megelégedésére. Az üzlet tulajdonosa a hivatalos megnyitón beszámolt arról, hogy a fehérváriak örömmel fogadták az új lehetőséget, valamint bízik abban, hogy új vendégkörrel is gazdagodnak. A nyitásnál fontos szempont volt a vendégközpontúság, és az, hogy minden étel a legfrissebb alapanyagokból készüljön, amelyhez a legjobb beszállítókat sikerült leszerződni. Kínálatunk egyébként nagyon széles, a japán vonal a sushiknál a klasszikusok, ami tényleg Japánban is, ezek a nigiri, a kisebb makitekercsek, nyers halakkal, ezek is megtalálhatók, viszont egy kicsit mi a fúziós konyha felé is elmentünk, de nem túlzottan, meg szeretnénk maradni a japán kultúra mentén, de azért mégis az európai vonalra szeretnénk ugye felhozni a dolgot, hogy szélesíteni a vendégkört, és megtalálhatók akár krémsajtos, füstölt lazacos sushi, a kalifornia tekercsek, van olyan, ami ilyen rántott rákfarokkal készül. Emellett pedig a kínálatban megtalálhatóak még jellegzetes japán levesek, tésztafélék és takó is, valamint az ottani kultúrára jellemző italok is, mint például a szaki és a szilvabor. Szén Róbert szerint a nori lap, vagyis amiben a nyers hal kerül, az a kulcsa az igazán ízletes sushinak. És emellett nagyon szép adventet és szép karácsonyt kívánok mindenkinek. Egészségedre és köszönjük szépen. A hivatalos megnyitón részt vett a város polgármestere, Cserpalkovics András is, aki a rendezvényen elmondta, hogy jövőre is térítésmentesen szeretné adni a belvárosi teraszoknak a közterületet az önkormányzat. Mint mondta, a város iránti bizalmat jelzi az, amikor egy ilyen étterem megnyílik, hiszen a tulajdonosok bíznak a fehérváriak közösségében. Pont ezt a különlegességet hozza. Nyilván a városnak az az érdeke, hogy minél több egyedi hely alakuljon a belvárosba és a város egyéb városrészeibe is, hogy ki amilyen szolgáltatást szeretne elérni mondjuk a gasztronómia területén, az megtalálja a saját maga ízlésének megfelelőt. És azt hiszem azt, hogy egy sushi bár jelent meg a sétáló utcán, az egyrészt bizalom a város közössége iránt, hogy igenis ez a közösség ez képes ezeket a helyeket eltartani. Az étteremben 8-10 fő dolgozik azon, hogy vendégeiknek a legjobbat nyújtsa, ami pedig szintén közös, az a japán konyha és gasztronómia iránti szenvedély.